Üdvözlök mindenkit és hellóztok! Ebben a mai videóban ki fogjuk játszani a Parkour Mountain nevezetű parkour mapot. Lobby parkour, a map építői, szóval igazából nincs semmi más, szóval nem húzom az időt, bele! Na, először erre kell jönni, szóval ezt így szépen meg is csináljuk. Innen, na hát már jó kezdődik. Hát ez mi? Ötödjére csak összejön, jó? Ez most ugorjak le. Biztos? Hát nem. Ó, mit kéne nekem itt csinálni? Nem leugrani? Ja nem. Ó. GG. Nem tudom mi a GG, de biztos, és innen nem mondd, hogy újra. Na, újra így csak közben a shader-et crasheltett a Minecrafton. Tehát nem dob fel! Újra így. Jó. Oké, hát ezt terveztem. Leesek róla. Nézd meg. Innen kéne valahogyan oda. Jó. Vízbe. És akkor innen slime-ra. És jó. Kezdődik akkor a Parkour Mountain. Mountain. Tök mindegy, hogy hívják. Na hát... ezt... Oké. De mi? Ha egyet sebződök, már visszakerülök az elejére. Ó. Elcsesztem! Ide. Nem? Valami. Haló? Ja. Ez az. Nagyon jó. Jó, és most? Nem mondd, hogy... Szóval nem dob fel semmi. Én visszaugrálok. Innen. Kéne. Aha, jó, megvan. Ötte, hötte, mötte, pötte. Csicse. Jó. Eddig jól megy, csak ne szóld el magad. Mert abból sose lesz jó dolog. Megvan, jó. Hú! Ide be. Innen gondolom ide. Innen nem tudom, hogy mit kéne. Aha. Jó, nagyon jó. Na szóval akkor jó. És kész. És itt le. Oké, és innen fel. Fel. Gondolom ide. És innen... Ó, itt a csilla. Oké. What? Srácok, talán itt bevágolt a csilla, vagy nem tudom mit terveztek, de itt kéne tovább jönnöm a csillével, és valahol itt, igen, itt, pontosabban itt leszállni? Vagy vágom a szituációt, de igen, itt kéne leszállni, mert itt fel, és fel. Szóval bocsánat, de én ezt nem tudtam volna máshogy megoldani, mert hogyha egyszer bevágol a csilla, akkor csaláshoz kell folyamodnom. És akkor most vagyunk ott, ahol eddig. Most visszajutottunk ide fel. Haló? Értem a szituációt. Okay, itt vagyok. Tehát itt nem szabad leesnem, mert itt ugye ez a bagos. Ugye itt ha visszajövök, akkor itt leszek. Ja! Ó, de csel... én magam sem tudom, hogy de sikerült. Tehát akkor megy... Tehát akkor... Jó. Ez az. Meg vagyunk.
És akkor innen ide, ide. Innen ide. Onnan igazából nem tudom, hogy hova, de gondolom ide. Ez felvitel, nem tudom, igen. Igen, úgy, na. Arról a slime-ról kéne ide átpattani, nagyon jó, és meg is vagyunk. Ezzel a résszel is. Na hát, hogyha például nem ilyen bugos, rossz a pálya, akkor könnyen lehet haladni. Mondjuk így nem. Na, szóval azt akartam mondani, hogy ha nem bugos, nem akad be a csille, akkor igazából jól lehet haladni. Mint ez látszik is. Ugye én végig sétálok, én nem ugrálok itt, mint egy hülye. Biztos. Oké. Ide. Ne! Mehetek vissza oda. Na szóval újra itt vagyunk, és akkor talán most nem halunk bele. És akkor most így jók vagyunk, ide felugrunk a tetejére, ide fellök minket a gépezet. És nem dob fel a slime-et. Ezek már ezt a részét a pályának, érted? Kívülről tudom. Is, aki ezt készítette. Ilyen hülyeséget kitalálni, jó, nem szóltam, mert itt vagyok fenn, de nem dob idáig fel, hát hogyan? Na újra itten. De hogyan? Persze amúgy. De odáig, jó, nem szóltam. Nem, nyugi, jó. Oké, és akkor innen az ágyról ide. Parkács, kemence. Újra, kemence. Ide. Itt nem lehet körbejárni a házat. Akkor ide lehet csak jönni. Ott. Tudom, hogy le kell esni. Valószínűleg le kell esni. Jó. Itt ússzál barátom, mert megfullunk. Mi ez? Hát ebben meghalok. Hallod? Ó. Hát 19, nem? De. Levitáció. Ó! Tovább kerültünk. Jó, nem tudom, hogy mi volt ez a kis kicskos dolog, de tetszett. Az a lényeg, hogy most jól haladunk. Mi van? Ez szivatós, ugye? De ugyanoda. Mi? Ja nem. Jó. Ez direkt csinálja, jó. Megvan, jövünk a mézes részhez, ami jó, minden nem is a lényeg, hogy mit mondtam, már megvan. Az a lényeg. Meg az a lényeg, hogy most jó haladunk, és innen hogy? Ja. Jó, nem baj, innen könnyen vissza lehet ugrani, az a szerencsém. És meg is vagyunk. Levitáció effektet kérnék. Nem, ja de, jó. Kaptam. Akkor innen, oda. Jó. Mi? Ezek már jég! Haló? Ja, ugyanaz csak. Jó. Össze-vissza dobál minket, de nem. Hát mondjuk így igen. Jó. Ez az, redstone következik, nagyon jó. Ez az, már haladunk. Ott úgy, kész, jó? Na hát ezt már szeretem, amikor ilyen könnyen lehet. De miért szólom el magam mindig? Na mindegy, mert itt könnyen visszajutunk, szóval ezt már szeretem. Szóval ezt már szeretem, amikor ilyen könnyen lehet haladni. Mint például itt. De ilyenkor mindig leesek, amikor ezt mondom. Érted? Jó, itt megint vissza, itt megint levitáció. Az, megint levitáció, ez az. Thanks for playing. Hát ez gyors volt. Mit nem mondjak. Play again, dehogy play again. Dehogy play again, hagyjál békén. Felmászok a tetejére, és én itt fogom élni az életem.
itt. Na jó van. Hát csak sikerült kivinni, szóval köszönöm szépen a figyelmet. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. A következő videóban találkozunk. Nos, hát akkor hellóztok!